Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. A mai videónkban egy nagyon laktató leves fogunk elkészíteni. Igaz, nem olyan leves, hogy pikpak megvan egy fél óra alatt, kell neki idő, de cserébe egy nagyon finom ételt fogunk kapni. Egy tejfölös, gombás zúzagulyást fogunk csinálni. Ugye már a nevében benne van, hogy zúzával fogunk dolgozni. Ugye lehet kacsazúza, pulykazúza, csirkezúza, mi most az utóbbival fogunk dolgozni majd, ebből fogjuk csinálni az ételünket. Illetve egy gulyásként fogjuk elkészíteni. Tehát ami nálunk azt akarja, hogy csinálunk ugye egy pörkölt alapot, azon megcsináljuk a zúzát pörköltként, és amikor félfővésben lesz körülbelül, akkor hozzáadjuk majd a zöldségeket, amit a gulyásleveshez is szoktunk használni. És ha mindez megvan, akkor a végén csinálunk hozzá egy tejfölös avarást, illetve még a gombát lepirítjuk, és akkor hozzáadjuk a leveshez. Na de már majdnem elmondtam mindent, hogy mi kell hozzá, szóval akkor most nézzük meg a hozzávalókat, és utána jövünk és készítsük el ezt a finom kis levest. Ha gondoljátok, tartsatok velünk! Miután megismertük a hozzávalókat, neki is állhatunk az előkészületeknek. Ugye, hogy haladjon a dolg, most úgy fogunk dolgozni, hogy nem mindent meghámozunk egyszerre, hanem csak azt, ami a pörkölt alaphoz kell. Ugye nálunk a pörkölt alap úgy néz ki, hogy egy kis zsíradékon, legyen az akár szalonna, legyen olaj, legyen sertészsír, mi most azzal fogunk dolgozni, sertészsírral, egy kis sertészsíron, itt van ez a kékfej vöröshagyma, azt apróra vágjuk, illetve van egy pár kereszt fokhagyma, ezeket apróra vágjuk, megpirítjuk a zsíron, és utána még jöhet hozzá a paprika, paradicsom, és mikor egy kicsit kiengedte a levét, befűszerezzük, só, bors, kömény, piros paprika, utána hozzáadjuk a zúzát, amit felöntünk annyi vízre, hogy ellepje. És akkor fedő alatt elkezdjük főzni, mintha egy pörköltet csinálnánk. És még ez fő, addig van idő előkészülni a többi részhez, és tehát meghámozni a többi zöldséget, illetve ahogy már említettem, lepirítani a gombát. Na, akkor készüljünk neki a pörköltnek, és akkor jövünk vissza. Na, akkor elő is készítettünk mindent, ami kell a pörkölthöz. Ugye a zúzát azt már a legelején megtisztítottuk, azt ugye nem mutattuk, nem akartak mutatni vele benneteket, mert ugye egyesével átmosni, kicsit átpucolni, az elég körülményes, kicsit sok idő. Na, tehát akkor felvágtuk a hagymát, paprikát, paradicsomot, fokhagymát, és akkor egy kevés zsíradékon ezeket összefőzzük, csinálunk egy jó lecsút belőle, fűszerezzük, és utána jöhet a zúza. Na, de akkor mutatjuk, és nem beszélek annyit, mert már múlt is az egyik videónál megkaptam, hogy sokat beszélek, akkor jöjjenek a képek.
Na, akkor láthattátok, oda tettük a zúzát, most főzzük mint egy pörköltöt, körülbelül egy másfél óra múlva megnézzük, hogy hogy áll. Egy erős közepes lángon, vagy erős közepes fokozaton fogjuk főzni fedő alatt, hogy még hamarabb megpuhuljon. Azért néha nézzünk rá, hogyha esetleg pótolni kell vízzel, akkor azt tegyük meg, nehogy lekapjon, nehogy odaégjen. Na, ez idő alatt van időnk meghámozni, felkarikázni, felkockázni a többi hozzávalót is, és akkor lényegében ez a dolog is kész lesz. Még annyi, hogy ugye most oda tettünk egy zúzapörköltöt, úgymond. A zúzapörköltől a videót azt már láthattátok a csatornánkon, de mindjárt be is linkelem, meg fog jelölni, ha rákattintatok, akkor meg tudjátok nézni. Na, de akkor készítsük elő a zöldségeket is. Ugye a gombát azt utoljára hagyjuk, azt majd lepirítjük, de ugye az hamar megvan, az nem egy hosszú idős művelet. Előkészítjük a zöldségeket, utána jövünk vissza. Na, akkor ahogy láthattátok, előkészítettük a zöldségeket is. Most már csak annyi van hátra, hogy várjuk, hogy a zúza puhuljon. Mindjárt rá is nézzünk, hogy áll a pörköltünk. Illetve van még idő, szóval elkészítjük a gombát is. Ugye én a gombát nem szoktam meghámozni, csak folyóvíz alatt alaposan megmosom, és utána felszeletem. Ez fél kiló gomba, de meglátjátok majd serpenyőbe téve, egy kicsit lepirítva, össze fog esni. Pirításhoz használhatunk egy kis olajat is, teszek is majd a serpenyő aljába egy kis olajat, és akkor azon felvágott állapotban megpirítjuk. Na, de akkor nézzük meg a pörköltöt, illetve tisztítsuk meg a gombát, és akkor fel is lehet szeletelni. Na, akkor láthattátok, hogy megmostuk a gombát is, felszeleteltük, eltelt már körülbelül egy jó másfél óra, egy picit több is, mint másfél óra, egy pár perccel, miután beletettük a zúzát a pörkölt alapra. Utána felöntöttük ugye vízzel, addig előkészítettük a többi hozzávalókat. Most már lassan tehetjük bele a sárgarépát, burgonyát, fehérrépát, vagy pektezselénygyökeret ki, hogy mondja, zeller van még itt ugye karalábé. Ezek mehetnek bele egyszerre szépen meg fognak főni, nem fog az egyik túlfőni, a másik meg még kemény marad. És ha ezt beletettük, utána lepirítjük a gombát, de akkor majd jövünk vissza utána. Na, akkor beletettük a zöldségeket is a levesbe, ezután annyi a dolgunk, hogy egy kevés olajon a gombát lepirítjuk, és majd mikor már majdnem minden megfőtt, akkor beöntjük vagy beletesszük a levesbe. És ha azzal is meg vagyunk, utána már csak egy tejfölös habarát csinálunk. Ugye szoktuk mutatni a videóinkban, hogy készítjük ezeket, ami nem nagy ördöngőség, tejfölt a liszttel ugye kikeverjük, és akkor a főzőléből hőkiegyenítés céljából hozzáöntünk egy kicsit, jól elkeverjük, és aztán mehet bele az egész a levesbe vissza. Na, de kedves segítségetekre, köszönjük, hogy most is minket néztek. Aki még nem tette, iratkozzon fel, így értesítést kap, hogyha valami finomságot megint elkészítünk, és az eddigi feliratkozóknak köszönjük a bizalmat. Reméljük, hogy tetszik a műsor, és hogy nagyon sok ételünket elkészíti. Kedves segítségetekre!
Akkor a gombát lepirítottuk, már hozzá is adtuk a leveshez. Ezután most már csak tényleg annyi a dolgunk, hogy csinálunk egy tejföles habadást. Ugye az itt található tejföl és rizsmennyiséget összekeverjük, ezután felöntjük egy kis levesből a levével, őkiegyenítés céljából, jó alaposan kikeverjük, hogy ne legyen csomós, és ezután lehet visszaönteni a levesbe. Ugye ezt is mindig szoktuk mutatni, most is megmutatjuk, hogy csináljuk nagy vonalakba, gyorsan megmutatjuk, aztán utána lehet is tálalni egy rottyanás, és akkor kész is vagyunk, lehet tálalni. Elkészült ez a finom és laktató leves, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye van a csatornánkon láthattatok ennek az összetevőit, volt zúza pörköltpárt, volt gulyásleves, sőt volt egy olyan leves, aminek az a neve, hogy favágó leves, azt is láthattátok a csatornánkon. Hasonló, mint ez, de ugye mégsem, mert itt csirkezúzával dolgoztunk, ott meg sertéshússal. Ha valaki ismeri ezt a levest, vagy evett már, készítette, az megírhatja, hogy csinálta, hogy készítette el. Mert ugye például mi rendes gombát használtunk, van, aki konzervgombát használ. Azt ugye nem kell lepirítani, csak beletenni a levesbe, tehát ennek is van többféle elkészítése. Illetve még aki nem hallott erről a levestől, és most tenne ilyet, vagy most csinálna először, tőlük is szívesen várunk egy visszajelzést, hogy milyen lett, hogy sikerült, hogy ízlik nekik. Ha tetszett a videó, akkor egy megosztást megköszönöm, illetve egy feliratkozást és egy lájkot, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Ugye most már TikTokon is elérhetőek vagyunk, oda is tesszük fel a rövid videókat. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek a finomságot, de addig is minden jót is vigyázzatok magatokra. Sziasztok!